Sziasztok, Tóth István vagyok, és ma ezt az RX-7 FD-t és ennek a történetét fogom bemutatni nektek. Tehát én ugye felnőttem az Underground-on, meg az Underground 2-n, meg utána a többin, és ugye bennem voltak ezek a Skyline, Supra, RX-7, de úgy nem volt konkrét terv, hogy fú, nekem most FD-m lesz, vagy más, és igazából az ár-érték arány döntött. Tehát amit akkor ugye én a neten láttam, nézegettem 34-eseket, Skyline-okat, Suprákat, de mindenféleképp turbót szerettem volna. És hát már akkor is azért látszott, hogy a Supra turbó drágább, a Sky is úgy, ahogy. Annyi, hogy lehetett ugyanannyiért kapni, csak azok gagyibbak voltak így állapotra. És akkor így egy ilyen FD lett a választás. De ez még nem ez az autó volt, volt ezelőtt egy másik FD-m is. Az kb. 2 évig volt meg, azt eladtam, és bírtam utána fél évig. Utána is közben is voltak motorok, motorozás, meg most is motorozom egyébként. Akkor megint kitaláltam, hogy akkor adjunk el mindent, és akkor veszünk egy még jobb FD-t. És akkor jött képbe ez. Két évvel elteltével több mint 2-szer annyiért vettem, mint az előzőt, mert tehát már akkor is nagyon látszott, hogy brutál mód drágulnak. Ez is most amennyit ér amúgy, tehát így mobilés árakat, ha néznél, olyan 3-szor annyit ér most, mint amennyibe benne volt ez. Ugye ez az autó, maga az RX-7 harmadik generációja, ez az FD3-es típus kódú autó, ez 92-ben jött ki. Tehát 92-ben ugye rápirítottak kicsit az USA sportautógyártásra, mert akkor jött a Viper. A Playboy magazin által ezt is választották meg az év sportautójának. Egyébként elég sok közös van a két autóba így szemre, de mégis teljesen más karakter. Ez 97-es egyébként, tehát a 7. szériának a debütálója úgymond. 2002-ig gyártották egyébként őket. 92-től 99-ig közel ugyanúgy nézett ki az autó, és 99-ben jött ez a facelift, az utolsó 8. szériája, azok már elég húzós autók, tehát így árügyileg azokat már elég nehéz elérni, és ez megkapott minden ilyen faceliftes kiegészítőt. Más lámpaidomok, illetve a lökhárító, meg pár apróság, az már a 99-esnek a sajátossága. Ezek az autók ugye a japán GA-s, tehát a Gentleman's Agreement egyezmény alapján 276 lóerőt, tehát 280 PS tudtak. Ez mindegyiknél egy ilyen visszafogottabb adat volt, mivel ugye újonnan nem helyezhettek forgalomba ennél erősebb autót, de nagyrészt mindegyik többet tudott, tehát a GT-rek is, a Turbo Suprák is, meg ez is, ez nem sokkal, tehát erre azt is szokták mondani, hogy ezek kb. Ilyen 280 lovas motorok gyárilag. A 7. szériánál egy kicsit fejlettebb ikerturbó van, mint az elődjeinél. Ott ezt a teljesítmény 0,6 báron tudja. Tényleg egy borzasztó alacsony nyomáson, és hát mint amikor megveszel újonnan egy robogót itthon, ugye ez is 40-nel mehet, és már kb. A szalomba kiveszik belőle a kipufogó folytást, meg mit tudom én, hogy tudjam menni 52-vel is. Ez az egyik ilyen alapvető, hogy nem jutsz nagyon hozzá olyan autóhoz, ami tényleg 0,6-ot tölt, tehát szinte mindegyik többet tölt, ez is 0,9-et töltött, amikor meg lett véve. Hát ott rá lehet fogni egy ilyen 300-310 lóerőt. Egy 1.3-as Wankel motor van benne. Ezeket csak ilyen Wankel motorral gyártották. Ez is egy ilyen, hát nem tudom, hogy tévhit vagy miből terjedt ez el, mivel maga az autó neve az RX is Rotary Experiment, tehát nem készült belőle Otto motoros változat, illetve az FD-ből, tehát ebből a generációból is csak ikerturbós
változat volt, tehát ebből még szívó se volt. Ez is egy vitatott téma, tehát ugye az ottómotorosok meg az amerikaiak nagyon vitatják ezt, hogy most ez miért 1.3, ez nem is 1.3, mert van egy égéstered, ha oldalról nézed, mint egy krumpli, vagy nem tudom. És akkor abban ugye van ez a háromszög alakú rotor, és az egyszerre ugye forog is, illetve kering is, tehát egy ilyen excentrikus kört ír le, és sokan azzal jönnek, hogy hát ennek a háromszögnek 3 oldala van, tehát az 3x1300 köbcenti. Na mert most a mérnökök azok úgy kalkulálják ezt, hogy egy időpillanatban egy égéstérben zajlik ugye égés. Most a rotornak meg egy oldalán az égéstér az rotorházanként 650 köbcenti. Tehát így jön ki az 1300. Amikor ez az autó hozzám került, a közel gyárias állapotban volt, nekem az úgy kritériumom volt, hogy jó alanyhoz nyúljak hozzá. Volt egy kis nyűgi a motornak, amikor megjött, több mint 160 000 kilométer volt benne, amikor meg lett véve, tehát már akkor is mondhatni sok volt benne, de viszont bontatlan volt a motor, és ez egy elég jó men ezeknél. És utána meg lett portolva, tehát ugye résvezérelt a Wankel motor, és ezeket leginkább úgy módosítják, mint egy Otto motornál a vezérműtengelyfokolás, hogy ezeket a réseket, a portokat ugye megnagyobbítják, fölmarják, meghosszabbítják, az ütemhozt és a szelep benyitás mélységének megfelelő adatokat változtatsz vele, és attól jön létre ez a brappogó alapjár. Sokan YouTube videókból azt gondolják, hogy minden ilyen autó így jár, de nem. Tehát ehhez elég komoly módosításokat kell csinálni egy ilyen motoron, hogy tényleg így ingadozzon az alapjárat. Ezen is meg lett ez csinálva, illetve tényleg minden téren, tehát így futóműügyileg is meg lett módosítva, egy Teinflex futómű van benne, a kipufogó rendszer is teljesen más, coolerezés, ez egy V-mount elrendezésű coolerezés. Gyárilag így állítva van benne a cooler, fönt egy elég kis cooler van benne, és fordítva van a vízhűtő is. Na most ez a V-mountnál ugye így össze van forgatva, tehát így áll a vízhűtőd, és a motortérbe így áll a coolered, egy nagyobb cooler, és ami beáramló levegő, az ugye széthúz, tehát sokkal ideálisabb, mert a gyári elrendezésnél gyakorlatilag egy meleg levegő megy már át a cooleren, így meg mind a kettőn hideg levegő, és úgy nem tud szabadulni, viszont ehhez kell egy ilyen vented motorháztető, már máskülönben ugye a vákuum nem szívná át a cooleren is a levegőt, lemenne az egész. Tehát vannak ebben ilyen praktikák, amiket világszerte nagyon szeretnek, és igazából én igyekszem követni ezeket a trendeket, úgymond. Nyilván most már ez az autó így portolt motorral, más kipufogóval, más coolerrel, nem szekvenciális, fölportolt vészgétes turbóval, kicsit más adatokkal rendelkezik, illetve a motorvezérlő is más benne, egy Apexi Power FC vezérlő van benne. Nem volt lepadozva soha, hát így netes statisztikák alapján, amit tudnia kell ennek a confignak, az olyan 400, valamivel 400 lóerő fölötti teljesítmény, és ezt amúgy úgy alá is szokta támasztani. Motornál így odafigyelés terén vannak ilyen alapvető dolgok, hogy hidegen nem rúgjuk meg hidegen nem állítjuk le, de ez szerintem sok más motornál is ugyanúgy igaz. A hidegen leállítás főleg, mert ugye ezek az autók hajlamosak arra, hogy hidegen borzasztó dús keverékkel jár. Olyankor ugye, ha leállított hirtelen, akkor valószínű, hogy le fogja köpni a gyertyát, és utána szívsz, ha megint be akarod indítani. De egyébként így konkrét odafigyelés, tényleg a kenőanyagok cseréje, és az, hogy úgy használd az autót, ahogy azt kell, az mellett nagyon nincsen. Tehát minden más nyűgje tud lenni ennek az autónak, leginkább a gyári vákuumrendszere, ami egy gyenge pontja, szekvenciális sikerturbó a gyári rendszer. Ugye vákuum vezérli a turbót, és hát nem akarok hülyeséget mondani, de
biztos, hogy 100 fölött van a vákuumcsövek száma. És ugye 20 éves autókról beszélünk, ezek a gumicsövek elöregszenek, repedeznek, stb. Elmelegszenek ugye a hősok folyamatosan. Mindegyiknél jelentkezik ez a vákuum probléma. A legegyszerűbb, hogyha az egészet megfogod és kidobod a kukába belőle. És vagy akkor a gyári Iker Turbo nem szekvenciálisként fog direkt betölteni, de nincs vákuum problémád, vagy a szimpla turbo a másik megoldás. Ennél az autónál is ugye teljesen ki van herélve a vákuumrendszer, szívósoron meg, hát minden le van falazva igazából, ami ezzel kapcsolatos, ugye emissziós berendezések, szolenoidok, és egy Apexi elektronikus nyomásszabályzó vezérli a turbónyomást. Nagyrészt a Wankel motor későbbi új hullámos rossz hírnevét azt ennek köszönhetjük, mert utána jöttek az RX-8-ak, ugye azok szívómotorok voltak. Sajnos ugye ahhoz, hogy el tudják adni EU, USA, stb. Piacon ezeket az autókat, meg kellett felelniük környezetvédelmi normáknak. És ennél az autónál még annyira nincs ez, tehát olajinjektor, dúskeverék, stb. Ott már ezeket elvették, tehát nincs is annyi a főtengelycsapágyon, annyi olajzó furat. Tehát rámentek, hogy ugye teljesítse az Euro 4-et. Később pedig 2012-ben azért meg is szűnt itt az EU piacon, mert az Euro 5-öt már nem tudta teljesíteni. És 13-ban jól tudom, be is fejezték azt az autót. Egyébként maga a motor nagyon jó versenyre. Tehát az, hogy ezt utcai szinten használd, mondhatni napi szinten, arra, aki benne van és profi úgymond, az is azt mondja, hogy alkalmatlan. Tehát több sebből vérzik a dolog. A fogyasztás az a legkisebb része. Tehát sokan azt gondolják, hogy a fogyasztás miatt nem, az semmi. Tehát ez az autó most tök szuperül eszik, ugye húzott motor, stb. És így is el lehet ilyen 16-16 felekkel menni vele. Eleve egy nyomatékszegény motor, tehát forgatni kell. Tehát nekem meg is van a full-gyári kipufogórendszer, úgy is hangos. Hát városból tud zabálni, tehát az, hogy kombiba elmész vele ilyen vállalható fogyasztásokkal, az oké, de városba eléggé meg tud szaladni. Ugye nagyon melegszik, ezt még hozzá kell tenni, hogy nyáron evvel városba bemerészkedni még fejlesztett hűtőrendszerrel is para tud lenni. Nagyon sokan az első módosításaik közé teszik, hogy a hűtőrendszert azt upgrade-eljék egy nagyobb ventivel, nagyobb aluhűtővel, mert tényleg borzasztóan fűt a motor. Ugye külsőt illetően a lámpaidomjaimat rendszeresen elhagyom. FD gyerekbetegség, hogy hát nagy tempónál vagy lecsukod a lámpát, vagy elhagyod, vagy nem mész gyorsan. A beltérrel igazából nem történt sok minden, kapott egy ilyen 3-as óracsoportot, ami szintén egy ilyen közkedveltebb megoldás, illetve egy kagylóülést, hogy így jobban tartson az érkanyarokba. Még amikor megjött az autó ide Magyarországra, egy darabig voltam vele párszor pályán, és ott azért ezek számítanak tényleg, hogy nem repülsz ki az ülésből. Ugye alkatrészügyileg ez az autó eléggé mumus, főleg itt Európában, de mindent megkapsz manapság már az internetnek köszönhetően, tehát hogyha az ember belép ilyen RX Parts for Sale csoportokba, Amerikába, Japánba, stb., akkor azért megkap mindent. Nyilván ilyen kopóeszközök, vagy fogyóeszközök, mint gyertya, kenőanyagok, stb., azt itt is, és azt elég gyakran kell is cserélni, tehát ezekre nagyon figyelni kell, de ilyen fődarabokat is megkapsz. Én még nem ütköztem olyan problémába, hogy valamit nem találtam volna meg, és ne tudtam volna beszerezni. Nem úgy van, hogy bemegyek egy autóalkatrész kereskedés franchise-ba, és polcról levetetem a cuccot hozzá. Körülményesebb, hosszabb idő, drágább, de beszerezhető minden.
Ha valaki esetleg olyat tervez, hogy belevág egy ilyen projektbe, illetve a hosszabb távú bakancs listáján van egy ilyen autó, arra mindenféleképp fel kell készülnie, hogy hát egy az, hogy nagyon a zsebébe kell nyúlnia, mivel borzasztóan szállnak el az árak, és ez igaz már alkatrészre is. A jövőt illetően mindenféleképpen marad az autó. Egyenlőre annyi a terv vele, hogy tényleg amik ilyen szépséghibák, azokat mindent megcsinálni, illetve kicsit most szerintem rá fogok fókuszálni erre a show, illetve tényleg megjelenés vonalra. Ez sokan tudják már egyébként, hogy Air-Ride lesz az autó. Ez eléggé pofán vágja az autónak a úttartási karakterisztikáját, de akik használnak ilyen autókat itthon, azok tudják, hogy nincsen arany középút, tehát vagy megcsinálod, hogy jól nézzen ki, de használhatatlan lesz, vagy tényleg bevállalod ezt, hogy akkor legyen Air-Ride, és akkor meg tudjuk úgy őrizni az autó állapotát, meg tényleg azt, hogy ne kelljen fújkálni mindent, meg felnit cserélni, stb. Fél évente. Attól függetlenül, hogy marasztalnám az autót, többször nekifutottam, hogy hozok valami mást, mindenféleképpen valami olyat, ami még nincsen. Most már inkább valami olyat hoznék, amiből típus sincsen, de mindenféleképpen tervben van, hogy lesz még valami a vállalható közeljövőben. ECDH. Mindenünk az autód.